Sziasztok fiúk és lányok, én Dennis vagyok, más néven Nando Való, mint látható, és elérkezett egy újabb Grepoliszos videó. Hát nem tudtam összehozni a FIFA-t még, de ha nem is máma, holnap biztos lesz belőle videó, ezt megígérem mindenkinek, lesz FIFA videó, és lesz más szuper játékokból is. Na, de most maradjunk a Grepolisnál. Lássuk, befejeződtek ezek, és milyen... mindegy. Falvak bővítése. Mi ez? Arra szeretnélek kérni, hogy bővítsd a gépi falukat te is, mert ez így nem fér, hogy csak én és társam bővítjük, amiből te is hasznot húzol. Megérte, és ezt a levelet minden aktív játékos megkapta a szigeten. További jó játékot. Oké. És a másik üzenetek? Falvak bővítése. Igen, elküldte ez a bohóc, másik bohóc is. Na, akkor ezt én úgy is tettem volna. Akkor írjunk neki üzenetet. Akkor nem, még nem fogom. Na mindegy, ezt még nem gyűjtjük be. Op, menj csak innen. Sheets! Menjünk a szárnyába is. Azt mondta, egyenlőre csak egy. Csináljuk meg ezt a 3 istenek küldöttét. Milyen küldetéseink várnak? Igen? Bővítsd a raktárt 5-ös szintre. Elfogadjuk. Csak 3-as. Akkor 4-es. Kell sokat várni. Nem jó. Hát akkor szerintem ez rövidebb videó lesz, mint a tegnapi. Na, lássuk csak ki. Ez mi? Előrehaladás, kihívás. Na még akkor küldjünk el azt a 3-at. Akkor csak egy védi a várost. Középugrás a küldetés helyére. Mi ez? Küldetés részleteinek megtekintés. Kísérőt felfedezett egy tábor tele haldokló emberekkel. Amikor körülön kiderül, hogy a tábor lakói valószínűleg egy csata vagy valamilyen hasonló baj miatt kerültek ebbe a szinte kilátástalan helyzetbe. A szállító szekeredbe csak néhányukat tudott felvenni, ami azt jelenti, hogy csak rajtad múlik, ki mentesz meg, és kit hagysz sorsára. Vége gyorsan a katonákkal, és segíts a lakosságon. Csak a katonákat mentsd meg. Fú, milyenek legyünk. Szárazföldi tengeri és tehetségek kiképzés gyorsabban történik. Folyamokat. Ne legyünk szemetek. Na, oké. Célküldés sikerem befejezéséhez várd meg, amíg lejár az idő. Na, jó. Majd amikor elmentem. Akkor ezzel várunk. Igen. Na, ők azt mondták, hogy bővítsük ezeket a izéket. És akkor... Na. Nem sarcolás, bővítés. Küldök ennyit, és úgyis sarcolok. Jó, és akkor küldünk ennek is. Igen, azt mondtam a tegnap is. Na, és Forma 1. Tegnap 40 percet csúszott a Q3. De végül, hát ki más, Vettel a pole-ból indul, Rosberg és Alonso a harmadik helyről indul. Hát brutális körülmények voltak.
mostan. Reméljük Alonso megtartja. Szerintem megfogja, csak nem bánnám, ha megnyerni a futamot is. Igen, az e-mailt azt majd megcsinálom. Igen, ebben már belekezdtünk. Ezt most csinálja. Fú, nincs már mit csinálni. Tegnap sokkal hosszabb videó volt. Ja, nem... Oké, nem... Oké. Na hát... Erre kell várni még 5,5 percet, hát addig nem ülök itten. Még ezek az első videók nem lesznek túl érdekesek, mivel még inkább az alapokat csinálom meg. Akkor ez ma meg lesz, akkor csinálom a saját fejem után, és akkor tudom, hogy mit kell lesz. Na. Vagy egy kicsit várunk. Bocsánat. Ismét itt vagyok. Hát vártam egy kicsit. Az 5 perc már letelt. Ugye befejeződik az első szín, és a negyedik szint befejezése. Megnéztem az e-maileket, és a Grapolis nem küldött vissza semmit. Ez komoly. Mi ez? Menjenek a francba. Mit kell csináljunk? Még mennyi kell? Sok. Na akkor, de mostan úgy sincs mit csináljak. Én azt mondom, építsük a templomot, hogy majd hát csináljunk minotaurusokat, meg stb. Nehogy legyünk rendesek, a többit elajándékozzuk a spártai szeretett szolgálatnak. Mondják, rosszak vagyunk. Még tegnap voltak a nagy sok gólos meccsek inkább. Például volt a Barcelona Granada 4-0, csinálunk reklámot. Vagy volt a Almeria Real Madrid 0-5 a Realnak. Volt a az Atletico Madrid. Hetafe 7-0. Úgyhogy az első 3 helyzet nagy. Sok gólt lőtt. Hát Messi most egy ideig le lesz sérülve. Úgyhogy a Barcelonának jó megy Messi nélkül is. Ott van Neymar. Jó, most jó a Barcelona. Meg közben még volt a Dortmund Bayern München. 3-0 Bayern Münchennek. Azt is utálom. Nem szeretem a stílusukat. Mint a Reálé, azt se szeretem. Az én kedvencem a Barcelona. Még jó a Monaco, Napoli. Mondjuk a fő Barcelona, ottan akárkivel játszik, mondom. Barcelona menjen tovább, a többit meg nem érdekel. Na jó, hát ez a videó ennyi lett volna. Ha minden jó megy, máma még egy FIFA is lesz. Csak a videó felvevő programok megeszik az agyamat. Mert azok szarják el fest. Na, sziasztok!